viszont nem túl jók. Az Unióban és világszinten is túltermelés van, és ez lenyomja az árakat. A szakértők szerint a baromfi piacon az elmúlt másfél-két évben jó eredményeknek örülhettek, de szeptember környékén már elkezdtek felhalmozódni a készletek, és ezek júniusig kitarthatnak. A piaci folyamatokra teljes az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek. Bratislavského obchvatu letiska je odstavené nákladné auto, čo si mu vytieklo na cestu. Policajti na D2 pri Brodskom na Brno v Bratislave na začiatku Rožňavskej smerom do Vesta Forrás Rádió. Az újabb dalokat is élmény hallgatni. És akkor egyből dolgozom. Hát ez a felnőtt élet. De ez egy élsportoló felnőtt élete is? Sajnos, mivel nem vagyunk olimpiai sportág, ezért ugye nem tudunk a saját sport...